Vas Albert, üzenet haza. Üzenem az otthoni hegyeknek. A csillagok járása változó, és törvényei vannak a szeleknek. Esőnek, hónak, fellegeknek. És nincsen ború, örökké való. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem a földnek, csak teremjen, ha sáska rágja is le a vetést, ha vakon túrja is a gyökereket. A világ fölött örködik a rend, s nem vész magja a nemes gabonának, de híres sem lesz ekkora csalánnak. Az idő lemarja a gyomokat. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem az erdőnek, ne féljen, ha csattog is a baltások hada, mert erősebb a baltánál a fa, s a vérző csomból virradó tavaszra új erdő sarja győzedelmesen, s még mindig lesznek fák, mikor a rozsda, a gyilkos vasat rég felfalta már, s a sújtó kézi szent jóvátétellel hasznos anyaggá vált a föld alatt. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem a háznak, mely fölnevelt, ha egyenlővé teszik is a földdel. Nemzedékek örváltásain jönnek majd újra boldog építők, és kiássák a fundamentumot, s az erkölcs ősi hófehér kövére emelnek falat, tetőt, templomot. Jön ezer új kőműves, elemen, ki nem hamuval és nem embervérrel köti meg a békesség falát, de szentelt vízzel és búzakenyérrel. És épít régi kőből új házat. Üzenem a háznak, mely fölnevelt. A fundamentum Istentől való. És Istentől való az akarat, mely újra építi a falakat. S a víz szalad, a kő marad. A kő marad, és üzenem a volt barátainak, kik megtagadják ma a nevemet. Ha fordul egyet újra a kerék, én akkor is a barátjuk leszek, és nem lesz bosszú, gyűlölet, harag. Kezet nyújtunk egymásnak, megyünk, és leszünk, egy cél és egy akarat. A víz szalad, de a kő marad, a kő marad. És üzenem mindenkinek, testvérnek, rokonnak, idegennek, gonosznak, jónak, hűségesnek, és alávalónak, annak, akit a fájás űz, és annak, kinek kezéhez vércseppek tapadnak. Vigyázzatok, és imádkozzatok, valahol fönt, a magos ég alatt. Mozdulnak már a csillagok. S a víz szalad, és csak a kő marad. A kő marad. Maradnak az igazak és a jók, a tiszták és békességesek, erdők, hegyek, tanok és emberek. Jól gondolja meg, ki mit cselekszik. Likasszák már az égben fönt a rostát, s a csillagok tengerét olajozzák, szorgalmas angyalok. És lészen csillagfordulás megint, és miként hirdeti a Biblia, megmérettetik az embernek, fia, és ki mint vetett, azonképpen arat, mert elfut a víz, és csak a kő marad, de a kő marad. A bújdosó imája. Uram, ki fönn az égben lakozol fényességben, gyújts föl szent tüzedet az emberek szívében. Az emberek agyára árazd el bölcsességed, értsék meg valahára, mi végből van az élet. Parasztnik is idő csak, mely ajtódik vezet. De előre csak a jó visz, a gonosz visszavet. Legyen megint az ember képedre alkotott, utálja meg már egyszer, mit maga alkotott. Romlandó kincsekért ne törje magát senki.
igyekezzék helyettök jobb kincseket szerezni. Jó tettek nyugalmát, derűt és békességet, mit el nem fúj az orkán, s rontó tűz meg nem éget. Gőgből és gyűlöletből mindent, mit föltalált, vedd ki uram kezéből a keserű pohárt. Rémségek éjszakáját váltsad föl virradatra, az emberi világot szebbre és igazabbra. Hogy törvények közt első a szeretet legyen, üljön jó indulat a kormányszékeken. Az igazság előtt hajoljon meg a fegyver, s élhessen szabadon e földön minden ember, és legyen egy akol, és egy legyen a pásztor. Növelj pásztorbotot virágzó rózsafából. S ha mindezeket szépen elrendezted eképpen, a népek közt, uram, nekem is van egy népem. Ha érdemét kegyednek a szenvedéssel méred, úgy egynek sincsen annyi szent jussa, mint e népnek. Mások bűnéért is őt verte ostorod, sok súlyos nagy keresztet szó nélkül hordozott. Legjobb fiait vitte mindig a Golgotára, s jó tettének soha, csak bűnének volt ára. Uram, adj békességet a Kárpátok között. Sehol még földet annyi könny, s vér nem öntözött. Sehol még annyi színes, nagy álom nem fakadt. S árvább a prófétáid sehol nem volt. Sehol annyi virág, és sehol annyi bánat. Szeresd jobban, uram, az én szegény hazámat. Bár megtagadta tőlem a békét, s kenyeret, engem sújtasz, uram, amikor őt vered. Mert népem, fajtám, vérem, fájdalma bennem ég. Szánd meg, uram Isten, Attila nemzet. Adj békés aratást sok vérvetés nyomán. Nyugodjék meg kezed gondverte otthonán. S ha áldásod e földön elért kicsin s nagyot, jussa eszedbe én is, ki bújdosó vagyok. A Kárpátok alatt, ahol apáim éltek, rendelj ki nékem is egy csöndes menedék. Csak akkora legyen, hogy elférjek én és a béke. Nézzen az ablakon patakra, fára, rétre. Kenyér mellé naponta jusson egy szál virág, s láthassam, amint téged dicsér egy új világ. Uram, ki fönn az égben lakozol fényességben, hallgass meg kegyesen, hallgass meg tönyörgésem. Kicsi madár, mikor lész el nyár, megmondom én, édes lányom, mikor lész el nyár. Húsvét után tavasz világ, még aztán jön nyár. Húsvét után tavasz világ, még aztán jön nyár. Kicsi bárány bőgéséről, kicsi bárány bőgéséről, télinka szólásról. Túl a vizen egy kósár, abban lakik egy madár. Túl a vizen egy kósár, abban lakik egy madár. Abban lakik egy madár, kit a szívem rég, hogy vár. Abban lakik egy madár, kit a szívem rég, hogy vár, vár.
este hozzád megyek már. Várj, madárka, várj, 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 este hozzád megyek már. Megvizsgálom szívedet, s véle szeretetedet. Megvizsgálom szívedet, s véle szeretetedet. Túl a vizen zörgős malom, ott őrül az én galambom. Túl a vizen zörgős malom, ott őrül az én galambom. Ott egyebet nem őrülnek, csak búcsbánatot eleget. Ott egyebet nem őrülnek, csak búcsbánatot eleget. Este vagyon szürkülvé, tűz helyeket cseperbé. Este vagyon szürkülvé, tűz helyeket cseperbé. Mert nem tudod ki jön bé, s egy szép legény döndű bé. Mert nem tudod ki jön bé, s egy szép legény döndű bé. Ki az este bé jött volt, kilenc szamát hozott volt. Ki az este bé jött volt, kilenc szamát hozott volt. Mind a kilenc piros volt, a legény is egy jó volt. Mind a kilenc piros volt, s a legény is egy jó volt. Ki az este bélyött volt, kilenc szalmát hozott volt. Ki az este bélyött volt, kilenc szalmát hozott volt. Mind a kilenc rohadt volt, s a legény is egy rest volt. Mind a kilenc rohadt volt, s a legény is egy rest volt. Rá! Vas Albert, mese az erdőről. Tudnod kell, kedvesem, hogy amikor a Jóisten a világot megteremtette, és már mindennel készen volt, összehívta négy legkedvesebb angyalkáját, hogy szétossza közöttük a világ kincseit, az igazi kincseket. Egyiknek a jóságot adta, hogy szálljon levele az emberek közé, és mindenkinek a szívébe tegyen belőle egy darabkát. A másodiknak a szeretetet adta, a harmadiknak a békességet. Láthatod, igazi nagy kincseket osztott szét angyalkái között a Jóisten. Az angyalok pedig leszálltak a kincsekkel a földre. Oda mentek sorra minden emberhez. Az emberek azonban lezárták szíveiket nagy, súlyos lakatokkal. Gyűlölet, irigység, rossz indulat, kapzsiság őrizték a lakatokat, és Isten angyalkái hiába mentek egyiktől a másikig, a szívek nem nyílhattak meg, s ők nem tehették belőjük a Jóisten ajándékait. A Jóisten pedig, aki mindent lát, nagyon elszomorodott. Mert tudta, hogy baj lesz ebből. Háborúság, nyomor és pusztulás. Gyűlölet lakozik majd az emberek házaiban, és jajgatástól lesz hangos a föld. És ahogy a Jóisten ott szomorkodott, egyszerre csak elébe lépett a negyedik kicsi angyalka, akiről bizony meg is feledkezett, és azt mondta. Hallgass meg engem, édes jó Istenem! Lám, odaadtad angyaltársaimnak a jóságot, meg a szeretetet, meg a békességet, de ők bizony nem érnek velük semmit, amíg az emberek szíve zárva marad. Add nekem az erdőket, és megnyitom velük az emberek szívét. A Jóisten rácsodálkozott a kicsi angyalkára, de aztán elmosolyodott, és ez a mosolygás olyan volt, mint amikor a napfénye átragyog a felhőkön. Próbáld meg, lelkecském, mondta kedvesen a Jóisten. Legyen, ahogy kívánod. Neked adom az erdőket. A kicsi angyal megköszönte szépen az ajándékot, mivel hogy jó nevelt angyalka volt, s már szállott is alásebesen a földre,
s ott is egyenest az erdők közé. Egy tisztásra leszállt, és körülnézett. Mozdulatlanul és sötéten álltak körös körül a fák, mintha nem is lett volna élet bennük. Van itt valaki? Kérdezte a kicsi angyal. De senki se felelt. Csöndült az erdőn súlyos, dermedt csönd. Amikor az erdőre kimégy, figyelve lépj, és lábúj legyen. Mihelyt a fák alá belépsz, és felrebben előtted az első rigó, akkor már tudnod kell, hogy az erdő észrevett. Ha megállsz egy pillanatra, hallani fogod a szellőt, ahogy a fák között tovaoson. Te már tudod, hogy ezt a szellőt az angyal rázta elő köpenye ráncaiból. Ha jól figyelsz, a manókat is hallhatod. Surrannak, matatnak itt-ott a sűrűben. Sok dolguk van, igyekezniük kell. A virágokat is láthatod majd, és minden virág kelyhéből egy tündér keles rád. Figyelik, hogy rontó ember vagy-e. Azoktól félnek. De te látó ember leszel, és a tündérek ezt hamar felismerik. Kiülnek a virágok szirmaira, és kedvesen rád kacagnak. De akkor már a patakot is meghallod, ahogy neked mesél. Csodálatos meséket az erdőről. Csönd bácsi, az öreg, ő csak a fák közül, vagy egy szikla mögül les rád. És a sánta, vén boszorkányt se láthatod, mert ő mindig a legsötétebb sűrűségben rejtőzködik. Csak a mérges bogyókról tudhatod, hogy ott van valahol. Kacagsz? Vagy énekelsz? A napsütötte szikla csúcson egy kék ruhás lányka ül, lábát lógatja, és hangodra vidáman visszakacag. Te már ismered őt is ebből a meséből. Csönd bácsi nagyobbik lánya, Vízhang a neve. Haladj bátran, egyre mélyebben az erdők közé. A fák alatt, itt-ott még láthatod a harmatot, ahogy megcsillan a fűszálak hegyén. Jusson eszedbe, hogy angyalok könnye ez. Angyaloké, akik sokat sírnak még ma is, mert annyi sok embernek marad zárva a szíve a szép előtt. De miattad nem sírnak már. Mosolyognak, amikor jönni látnak. Mosolyognak a fák is. A virágok legszebb ruháikat öltik magukra, és megdobálnak láthatatlan, puha illatlabdáikkal. Minden olyan szép, puha és illatos körülötted. Minden olyan tiszta és barátságos. Csak haladsz az erdőn át, és arra gondolsz, hogy szép. A virágok, ahogy nyílnak. A fák, ahogy egymást közt suttogva beszélgetnek. A forrás, ahogy csobog, csillog, mesél. A madarak, ahogy dalolva, fütyörészve, csivitelve szögdéselnek ágról ágra. A mókusok, a nyulacskák, minden. Csak halad csöndesen, gyönyörködve, céltalanul, s egyszerre csak kilépsz az angyalok tisztására. Nem is tudod, hogy ez az, mivel az angyalokat nem láthatja a szemed. Csak annyit látsz, csak annyit érzel, hogy csodálatosan szép. És megállsz. És abban a pillanatban megnyílik a szíved, és az angyalok észrevétlenül melléd lépnek egyenként, lábújhegyen, és belerakják kincseiket a szívedbe. A legnagyobb kincseket, amiket ember számára megteremtett az Isten. A jóságot, a szeretetet és a békességet. Te mindenről semmit sem tudsz akkor. Csak annyit hallasz, hogy a madarak nagyon szépen énekelnek körülötted, és a patak nagyon szépen mesél. Csak annyit látsz, hogy nagyon szép az erdő. A fák, a virágok, a fű, a moha, a magas, kék ég, rajta az a nagy, csillogóan fehér felhő,
amelyeken a Jóisten ül. Bárányfelhőket pöfékel nagy kék pipájából, és jóságosan alámosolyog. Csak, amikor visszatérsz újra az emberek közé, a rontó emberek és a gyűjtő emberek közé, és hiába gonoszak hozzád, te mégis jóval viszonzod gonoszságukat. Szeretettel vagy mindenki iránt, és az élet legsúlyosabb perceiben is derű és békesség van a homlokodon. Csak akkor látják meg rajtad, hogy az angyalok tisztásán jártál, kedvesem. Albert, te és a világ. Testvér, valamit szeretnék mondani neked. Ne hidd, hogy csúnya a világ, s az emberek rosszak. A világ szép, s az emberek jók. A rosszaság nem egyéb, mint valami furcsa betegség, mely ragályos és időnként visszatér, akár a pest is, vagy a nátha. S olyankor elcsúfítja a világot maga körül. A világot, a te világodat. De ne feledd el, hogy a te világodon kívül van még egy másik világ is. És ez az igazi világ. Gyökered, vagyis jellemed, adottságaid, érzéseid, és az a sok láthatatlan holmi, amit magadban hurcolsz egy életen át, ebből az igazi világból ered, és ahhoz a mesterséges másik világhoz, melyet magadnak csináltál, csak annyi köze van, mint a hóvirágnak az avarhoz, melyen átüti fejét, midőn a földből előbúvik. Ha felületesen megnézed, azt hiheted, hogy ez a penészszagú, halott szőnyeg tartja a hóvirágot a hátán. Pedig nem így van. Előfordul, hogy erdőtűz támad, s az avar tüzet fog, és elég. Elég a hóvirág is vele, az igaz. De jövő tavasszal előbúvik megint. Miért? Mert gyökere mélyebben volt, mint a halott avar.
a földben volt, az igazi földben. Így van ez veled is, testvér. Gyökered nem ebből a világból való, amit magad köré ácsoltál, és ha tűz támad, s rád dőlnek a kontár tákolmány romjai, éned az ösztön gyökérszálainak nyomán visszamenekül az igazi világba, akár a hóvirág. Mert nincsen különbség közted, s a hóvirágok között abban a világban. Ennek a kisírásnak az a célja, hogy visszavezessen téged az igazi világhoz. Hogy kézen fogjon, mint testvér a testvért, és sorra mutasson mindent, s megkérjen rá, ne hidd, hogy csúnya és rossz a világ. A világ szép és különös, csak sok benne nagyon a beteg ember. Az izgága, az irigy, a gyűlölködő, a gonosztevő és a diktátor, az őrült és a hős. Fertőzik és rontják a világot, amennyire adottságaiktól kitelik. De egészen elrontani nem tudták mégsem, ha ezerszer is azt hirdeti a látszat. Miért nem? Mert a világ anyja a természet. S a természetben az ember nem egyéb, mint egy kis pajkos tréfa. Vigyázz tehát, hogy vidám tréfa maradj. Mert a gonosz tréfából tövis nő csupán, mely véresre sebez téged, s elcsúfítja a világot. Piros kukorica szár, kapálatlan maradtál. Áll le, dudál le, macska farka föláll ennem. Ha nem szeretsz engemet, felejtsd el a nevemet. Áll le, dudál le, rózsám szeretsz ennem. Kállj, ha vállán ül a cica, meghúzom a hajad, vica, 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 ti-li-li-li, ti-li-li-li, li-li-li-li-li-li. Aki tudás akar lenni, a bakonyba gyűl, lakni, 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 ti-li-li-li, ti-li-li-li, li-li-li-li. Itt már talált tarka kutyát, abba csináltad, ha dúda, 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 ti-li-li-li, ti-li-li-li, li-li-li-li-li-li. Aki dúdás akar lenni, annak pokorra kell menni. Ott kell néki megtanulni, hogyan kell a dúdát fújni. Du-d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 u. Jön föl dudás a dudádat, csúsz fújja föl a pofádat. Tedd le, de föl, tedd le, de föl, azután megcsapd a földhöz. Du-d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 u. Járnak borzas, amit illik, ott törjön el, ahol hajlik. Ha igazán meg nem járod, szakadozzon el a lábod. Du-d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 u
nap. Levelibe van, levelibe van, levelibe írva van. Hey Dudina, Dudina, babot evett a cica. Levelibe van, levelibe van, levelibe írva van. Három mérőt megelvett, mégse veszelkedett meg. Levelibe van, levelibe van, levelibe írva van. Levelibe van, levelibe van, levelibe írva van. Thank you.